Elsősök, másodikosok, harmadikosok, negyedikesek, ötödikesek, hatodikosok, hetedikesek, nyolcadikosok. Nagy a világ, és itt a suli, de bennünk a vágy, ne kelljen tanulni. Itt nevetünk mi, minden napon, vidám mosoly ül az arcokon. A sok srác, a sok lány, ebből áll az osztály, a matek, olvasás, környezet, tanulás, te meg én, ugye szép, soha nem szakadunk, gyere mondd, legjobbak mi vagyunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, a legjobb suli vagyunk. Vissük ide, ha fel, hogy megmarad ez a hely, a végén itt ragadunk. Hey! Ho! Hey! Ho! Nagy a világ, és kíváncsi ránk, a suliban mindig nekünk sok a munkánk, de közel a cél, nem remeg a láb, le fogjuk győzni, nekünk nem akadály. Ez a pad, ez a fal, és a pár jó tanár, ez a dal, ahogy nő, ez a szívdobogás, ez a jel, innen el, soha nem szaladunk, gyere mondd, legjobbak mi vagyunk. Miért élnénk, ha nem egy álomért? Miért félnénk, miért élnénk, ha nem egy álomért? Kedves megjelent vendégek, diákok, pedagógusok és szülők! Minket ért az az örömteli megtiszteltetés, hogy néhány szóval megnyithatjuk az egyes fesztet, iskolánk tanévzáró fesztiválját. Üdvözlünk titeket ezen a különleges napon, amely nem csak az iskolai év végét jelenti, hanem a nyár kezdetét is, tele új kalandokkal és lehetőségekkel. Ez egy igazi fesztivál, ahol együtt ünnepelhetjük az elmúlt hónapok kemény munkáját és sikerét. Ahogy körbenézek, látom a sok mosolygós arcot, a boldogság és a megkönnyebbülés pillanatait. Ez a nap a tiétek, kedves diákok, mert mindannyian keményen dolgoztatok, tanultatok, még akkor is, ha nem minden úgy sikerült, ahogy terveztétek. Reméljük, hogy ez a nap tele lesz örömmel, nevetéssel és emlékezetes pillanatokkal. Most pedig nincs más hátra, mint hogy kezdődjön a fesztivál!
szívdobogás. Hát a Roland bácsi, ki ez a srác? Hol van? Ott a Roland bácsi. Gyere, srác! Jó napot kívánok mindenkinek! Kedves fesztiválozók, szervusztok! Nagy szeretettel köszöntök minden kedves vendéget, szülőt, pedagógust és titeket, különösen kedves diákok, itt az első egyes fesztem. Úgy látom, hogy már nagyon jó hangulat alakult ki, de bízom benne, hogy ezt tovább tudjuk majd fokozni így közösen. Ez azt szeretném kérni, hogy egy kicsit aktivizáljátok majd magatokat, még ennél is jobban, mint ahogy eddig megtörtént. Hiszen azt szeretnénk, hogy emlékezetessé tegyük ezt a különleges fesztivált, ahol az egyes iskola nagy családjához tartozók egy vidám önfelett szórakozással zárjuk le, vagy zárjátok le, illetve zárjuk le közösen ezt a 2023-24-es tanévet. Ma minden szóljon arról, hogy együtt vagyunk, együtt leszünk, együtt szórakozunk, érezzük jó magunkat, és ünnepeljük együtt az iskola közösségét. Énekeljetek, táncoljatok, nevessetek, hiszen egy fesztivál nélkül nem lehet. Úgyhogy ünnepeljük együtt azt, amit elértetek. Én bízom benne, hogy ebben az eltelt 10 hónapban mindenkinek van miért ünnepelni, és tud valamit, amiért ünnepelhet. Legyen ez egy jó dolgozat, egy sikeres tanulmány, vagy egy sikeres sportverseny, vagy akár egy új barátság is, amit ebben a tanévben kötött. Én ehhez kívánok jó szórakozást itt az egyes feszten, érezzétek jó magatokat, Hajrá Egyes Iskola! Beálltál te is a torna sorba, sulis lettél szeptembertől, búcsút vettél reggel szülőtől, álmaidban csak ezt vártad, beléptél ide és megtaláltad, matek tábor, s hosszú nyár vár, az egész suli a szívébe zár. Tudod-e majd überelni apádat, a sok-sok ötöst és a jó példákat? Foci edzés, külön óra, meghívottak díjátadókra. Ez itt a legtutibb hely a világon, én a tanár és te a diákon, hova is rejtsem el a szívem tőled, nehogy a végén majd összetörjed. Jó híremen nem eshet sorba, beálltál te is a torna sorba, sulis lettél szeptembertől, búcsút vettél reggel szülőttől, álmaidban csak ezt vártad, beléptél ide s megtaláltad, matek tábors, hosszú nyár vár, az egész suli a szívébe zár. Tudod-e majd überelni apádat, a sok-sok ötöst és a jó példákat? Foci edzés, külön óra, meghívottak díjátadókra. Ez itt a legtutibb hely a világon, én a tanár és te a diákon, hova is rejtsem el a szívem tőled, nehogy a végén majd összetörjed.
Ez itt a legtutibb hely a világon. Én a tanár és te a diákok. Hova is rejtsem el a szíved tőlem, nehogy a végén majd összetörjed. Egyetlen fesztivál sem lehet meg díjátadás nélkül, így az egyes fest sem múlik el, anélkül ne adnánk át díjakat. De mielőtt átadom a legjobban teljesítő tanulóknak járó díjakat, szeretnék pár mondatban visszatekinteni a 2023-24-es tanévre. Belegondolok, mennyi mindent tanultunk. A legfiatalabb fesztiválozók az első osztályosok, akik tanév elején még kicsit nehezen ültek az iskolapadba, már fegyelmezett, okos, írni, olvasni, számolni tudó kisdiákok lettek. A már rutinisnak mondható összes többi tanulóval felfedezéseket tettünk a tudomány világának csodáiban, elmerültünk irodalmi mélységekben, a magyar nyelv szépségeiben, és megértettük a történelem nagy pillanatait. De azt is bizonyítottátok, hogy szuper ötletes iskolatáska nélkül is be lehet hozni a felszereléseteket, ahogy ezt láttuk is. De ami a legfontosabb, megtanultuk, hogy hogyan legyünk jobbak, hogyan támogassuk egymást, és hogyan dolgozunk együtt, egy közös célért. Ma tehát ne csak az elért eredményeinket ünnepeljük, hanem a közösség erejét is, amely mindannyiunkat erősebbé és jobbá tett. És akkor most lássuk a legjobbakat. És akkor Úristen, kezdődjön a kitűnő tanulóknak a díjazása.
csak körülményíteni is fognak kapni, vagy nem kapnak jutalomkönyvet, hanem ők nevelőtestvéreti dicséretet kapnak. Mondtam, hogy sok mindent tanultunk az idén, de még nincs vége. Kedves kollégáim! Köszönet a tanév eredménységért, a sok törődésért, szeretetért, amellyel tanítványaitokat neveltétek, tanítottátok ebben a tanévben is. Hivatástudatoknak köszönhető ez a kimagasló eredmény, amellyel iskolánk büszkélkedhet mind a tanulmányi, mind a sportversenyeken. Köszönöm mindenkinek az elmúlt évben nyújtott kemény munkát. Nagy örömmel és büszkeséggel tölt el, amikor kollégáim számára eddigi munkájuk elismeréseként kitüntetéseket adhatok át, illetve jelenthetek be. Az iskola emlékpakettjét kapja 36 éve át tartó odaadó, következetes nevelő munkájáért Szabóni Perecsényi Krisztina kolléganő, aki következő évtől már óvadóként lesz itt iskolánkban. Azt is örömmel jelentem be, hogy az önkormányzat döntése értelmében ebben az évben 100 szalogatta a pedagógiai díját is Szabóni Perecsényi Krisztina kapta, úgyhogy még egy gratulációt felvenni. Azt is büszkén jelentem be, hogy a tankerületi pedagógus napon pedig az alsó tagozat tanítói munkaközössége kapott aranycsengő oklevéldíjat, úgyhogy minden kedves tanítónőknek gratulálnak az iskolában. Van még egy kedves kolléganő, aki ugyancsak több évtizedet tanította az iskolába. Ő már tanév közben megérdemelt pihenését tölti, és azóta elment tőlünk, de szeretettel átnyújtom neki a pedagógiai szolgálati emlékérmet több évtizedet tartó oktató-nevelő munkájáért. Ruhár Márta kolléganőt szeretném. És néhány mondatot a szülőköz is szeretnénk szólni. Kedves szülők! Köszönöm a közös munkát, a rengeteg biztató, támogató segítséget, melyet
pedagógus kollégáimnak adtak. Az időnként együtt gondolkodást, az értékteremtő kritikát, a megértést, melyre továbbra is építeni szeretnénk együttműködésünket úgy, ahogy tavasszal a World Cafén volt. Ennek remélem lesz folytatása, mi mindenképpen számítunk önökre. Tudjuk, hogy a szülők munkája nélkül ez a tanév sem lenne ilyen sikeres. Gratulálok gyermekeikhez, és a gyermekeik sikereihez külön. Bízom benne, hogy a közösen kialakított értékek, egységes követelményekkel párosulva gyermekeink jövőbeni fejlődését még hatékonyabbá és sikeresebbé teszik a következő tanévek alkalmával. És most még egyszer szólok kedves fesztiválozókhoz. Kedves gyerekek! Az iskolai véget ért, de a tanulás és a fejlődés soha nem áll meg. Vigyük magunkkal a közösség erejének összetartásának szellemét a nyárra is, és készüljünk fel arra, hogy az új tanévben még magasabbra törjünk, ezért pihenjetek sokat, vigyázzatok magatokra, hogy kipihenten, jó erőben és egészséggel tudjuk folytatni majd a tanulmányunkat az ősszel. És most jön a bűvös mondat, a Szászalombat 1-es számú általános iskola 2023-as-24 tanévét bezárom. Az iskola emlékpakettjét kapja, mint az iskola zenésze, Kővári László. A barátainak kérem. Nagyon szépen köszönöm, erre számítottam. Meglepték. Jó, van, erre számítottam, majd így átök meg a valival. Ez a hely a tudás földje, versenyezni is lehet. Mikor belépsz, itt köszönni szokás. Divatos itt minden stílus, a csengő retro zene. A büfé előtt hosszan sorban állsz. Távozik és érkezik itt mindenféle gyermek. Üldögél sok egyes kisdiák. Nyertél kezedben a bizonyítvány, a strandon a sok haver vár, pihenni hív a csodás nyár. Nyertél kezedben a bizonyítvány, a strandon a sok haver vár, pihenni hív a csodás nyár. Mennyi minden van mögötted, a sok emlék mennyi kincs. Melletted áll a sok-sok jó barát. Búcsúzunk a 8-tól, tudjuk azt ki merre megy, de az egyes suli mindig visszavár. Távozik és érkezik itt mindenféle gyermek. Üldögél sok egyes kisdiák. Nyertél kezedben a bizonyítvány, a strandon a sok haver vár, pihenni hív a csodás nyár.